Tehát nem hallom, hogy én mit hallok, vagy hogy ti mit hallotok. Azért jöttünk ide kétszer, hogy én is tudjak beszélni, mert ugye az előbb biztos láttátok, hogy nem sikerült. És nagyon kevés időm van, és megpróbálom úgy elmondani, hogy a Nuskimben ez kéne, vagy szokás. Hogy szinte mindegy, mit mondok, csak legyen benne lendület, meg energia. Úgyhogy 3 dologról szeretnék beszélni. Szeretném megköszönni a mi csapattársainknak és alsó vonalainknak, már nem teljesen azok, hogy követnek bennünket. Ez nagyszerű dolog. Tehát nyilván tudunk valami olyat mutatni, amit mi is látunk, hogy tudnak minket követni, és ezt nagyon szépen köszönöm. És szeretném minden felső vonalamnak és keresztvonalamnak, és akik itt a fehér asztalnál ülnek, de ezt mindenki hallotta már, és tényleg. De a Judik BC-nek szeretném megköszönni azt, hogy egyáltalán vagyunk, és most az újakhoz szólnék egy mondatot, hogy a világ hogy mennyire változik, és mennyi minden, és hogy remélem, hogy itt nagyon sok embernek nagyon sok álma született, és fog is érte tenni valamit, mert az álom az még nem biztos, hogy elég. Képzeljétek el, hogy a Judik BC-vel mi 20 éve ismerjük egymást, és együtt sportoltunk, és akkor ő volt az első számú irányító a csapatban, én meg ott mögötte ott próbáltam lenni. Soha nem mondta nekem azt, hogy gyere Béla, te is meg tudod csinálni, sőt, jobb leszel, mint te, mint én. Ezt soha nem mondta. Hát 2 éve meg ezt mondja. Érdekes, nem? Tehát a világ hogy változik, mennyi minden történik. Akkor versenytársak voltunk, és próbált mindig jobb lenni, és jobb is volt. És most pedig azt mondja, hogy lehet, hogy jobb leszel, mint én, gyere, csináljuk. Úgyhogy ezt nagyon-nagyon szépen köszönöm neki, és a feleségének, akivel. És akkor még egy dolog, nagyon gyorsan még egyet elmondani, ezt látjátok, hogy az mi történt. Volt nekem is egy álmom, kosárlabdáztam én is, ahogy már az előbb említettem, és volt egy útunk, ahol elutaztunk, és ott egy, nem tudom, hogy nevezzem, üzlettárs, vagy a Nuskimba, vagy nem tudom, hogy nevezzem őt. Volt egy álma ennek a hölgynek, hogy ő szeretne egyszer egy NBA-s kosárlabda mérkőzésen részt venni. És ez egy álom volt. És mondta a Judik BC-nek, együtt utaztunk, már akkor tudtuk, hogy milyen jó lenne egy ilyen mérkőzésen lenni, és akkor a Judik BC tett 1-2 lépést, erre a konferencia 1-2 embertől megkérdezte, hogy hogyan lehetne, meg is vesszük a jegyet, meg is vesszük. Azonnal gyorsan befejezem, bocsánat. És akkor kimentünk a repülőtérre, és ott fogadtak bennünket, hogy van 4 jegy a Nuskim központjának a promó recepcióján, és menjünk el és vegyük föl. Nagyon örültünk neki, elmentünk egy NBA-s mérkőzésre. Oda mentünk, recepción, megkaptuk a jegyet. Mennyibe kerül, Zsuzsi? 565 $565. 4 ilyen jegy várt bennünket. Csodálatos estét töltöttünk, és köszönöm szépen a System 7-nek, hogy ezt megtette a lehetőséget, hogy egy ilyen rendezvényen részt vehettünk. Ez az újaknak mondom, sokféle álmot lehet, ez megvalósul. Köszönöm szépen, és bocsánat, hogy és egyetlen egy, és most nagyon-nagyon sok elnézést kérek. Van egy üzlettársunk, Dr. Rápolt Ildikó, és minősült ma itt, de nem ért ide sok-sok kilométerről, mert az orvosi teendőibe szolgált, és sajnos ma kiadták neki a CD-jét, remélem mindenki megvette, meg káprázatos, és most ideért, és nagyon-nagyon köszönöm neki, hogy az alsó vonalunk egyáltalán. Nagyon köszönöm. Gratulálok az új Gyémánt Egyszer Tudibotra!